Ahojte, dneska vás vítame u nového videa. Teraz si zahráme niečo autové, lebo môj kamarát je tu, Krištof. Ja ľúbim auta. No, ľúbi auta a teraz niečo Story moment. Taký story moment. No, nájde si. Tu som. No, a práve, že musíme... Tu som. A ja som tu. No, Tu. a teraz hrám sa Tam Xbox. skáčam. No, Gyere. no, takže ideme sem. Melyik legyen? A régi vagy a új? Mi jobb? Van egy új, meg egy régi. Melyik? Počkať. Nyomjad meg azt a igen. Akkor Jó, dobre. Akkor Jó, most takže... megyünk ebbe a régebbi. Teraz ideme na nejaké auta. De ez egy ilyen rég. Teraz mám taký malý setup, aby ste videli. Gamer setup. No. De nem mondanám olyan gamer setup. Nie, že gamer setup, ale... Yes, itt vagyunk a házban. Ebben van olyan, hogy kell ennünk. Počkaj, és van ilyen inventorink kell. Itt tesznek mindjárt Dúfam, že dobre vidíte, chcem, aby to bolo dobré video. No. Sme v dome. Ezt játszottam, to natáčal, myslím, asi mister. To nejak rýchlo otáčam. Na, itt van a két Počkaj, tuto... Hová tűntek a fegyverek? Én nem tudom, de... Itt volt két fegyver. Počkať, len potrebujem. Elnéző, hogy Chardoboxba kerül a... Poviem, že to je po češsky. Vole, akože japončino to more dajú, ale... Ja. Mennyibe kell? De figyeld, hogy mennyi Robux hiányzik. Hogy nekem van. Ennyi. Mert az nagyon... lesz sok benzinünk. Jó. Itt majd fog kelleni enni. Nyom. Egyéb banánt. Várjál. Takže... Addig összerakom a autót, oké? Skúsme takto na... No, v pohode, dá sa. Addig összerakom a autót. Hol van a banán? Kde je banán? Ott van a... Kde? Itt van egy alanszoti, csak az 99-be kerül. Jó, és kódot, na to by som... Nem. 75. 75. No ja som mal Robuxy 800 vode, ja som to minul v Brokave na VIP a tie blbosti, no a teraz... A ja már som VIP. Jó van. Gyere. Itt van a viszélačka. Igen. No. Ez a viszélačka van a autóban. To si pamätám, že asi mister... Te nem vettél Igen, várja. Nem. Toto som... Én is játszottam. Nem myslím, že natáčal asi mister. Én is játszottam. A ja som to už jedenkrát hral, musím. Ale takéto blbé bolo u mňa, no a ja som to prestal hrať, lebo tu hovadiny robili ľudia. Én már csinálom a benzínt, oké? Jó, on robí benzín, je zatiaľ to, no. Legyen utánfutónk, és én vezetek, oké? Jó, miért te? Xboxon még jobb, de neked nincs, no. No, on bude asi riadiť potom. Jó. Ezt itt hozom a utánfutót köttetni. Počkaj, tak, to máme asi všetky 4 kolesá, že? Igen, még hiányzik Dobre, počkaj. Még hiányzik a hűtő. Chýba chladnička. Počkaj, máme benzín. A benzínt én intézem, hagyjad. Jo, dobre, dám ho tam. Líc vlaku. No, ideme tam dať nejaké dvierka. De úgy kell enned is, te ettél egyáltalán banán? Még nem. Akkor egyél meg fog szólni. De hol van? Ott van, hogy elkezdtük a játékot. Počkaj, takže idem si napapať, lebo ja potrebujem jesť. Itt nem lesz recskánk, oké? Nem lesz. Rakok fel a tetőre 2 pótkereket. No, ezt hozjem. Takže. Jól véletlen beszálltam, de azt nem kellett volna. Hogy kell kiszállni? Ja, így. Dobre.
kell egy pótkerék. Vágj eszedbe. Počkaj. Ebben vannak ilyen tornádók is, úgyhogy viszek én egy pótkereket, Ide kell, nem? Viszek 2 pótkereket, oké? Tovább raktad a hűtőt. Még nem. Ještě jsem jedal nikam chladničku. Tam išlo. Ítesz Ne két... líci na Maďaru, lebo to sa popletia fanúšici Slováci. Že? More, toto neviem zapichnúť. More. Tata je do ojtu. Ty tam dajte. Jó. To je nenormálne. Én betöltöm a benzínt. Toto počkaj. Betöltöm a benzínt, ne csináld. Joj, počkaj. Jó, töltöm a benzínt. Asi už viem, počkaj. Töltöm a benzínt. Dobre, okay. on leje benzín. Majdnem kicsúzgatod No, a benzínt. máme jedno. De ki fogod csúzgatni a benzínt, hogyha tovább is ezt csinálod. No. Nézd meg, hogy hány liter van már benne. Na, már pöctög autó. Na, mindjárt elindulunk. Sem to musí byť. El is indulunk már. Igen, csak az ajtó, tie dvere tu. To prečo si neviem strčiť? Az ugyanolyan, mint hátul. No, mám to. No. Mind a 4-es. Tohle, no. Jó, még a ajtó. To je na druhú stranu. Még felrakom tak, a ešte tu jedné dvere. No ako sme hotoví možno. No, konečne ešte jedné dvere. Aj. Veď mám. Bár hozok egy ajándékot. De léci Slováku. No. Slovenský, prosím ťa, lebo tuto neviem. No, sme hotoví. Ešte nie. Ale už sme. Všetko. Kár komplet. Fitness. Én eszek egy hamburgert. Joj. No to ma mohlo skôr napadnúť tiež. To bere vysielačku. Treba vysielačku mať nám. Nem. Aj túto mačku chcem zobrať. Dobre, môžeš. Én még rakom a lámpát. Zoberiem tohoto fešáka, aký som ja. Že som fešák. More, sme sa tam. No. Teraz ideme. Ešte nie. Rakjuk össze a autót. No a ako by som ináč... R2. No, R2. No. Tak... Ešte čere auto. Prečo som... No, ja viem, že ktorý je R2, ale ja tu teraz mačkám, no. Ne. R2. Megmosom a Ty vole, ale ja nemám PlayStation potom. R2. Aha. Most már szép lesz autóknak a színe. Megmosom. Meg kell mosnom valahogy a autót. No. Miért nem tudom megmosni a autót? Én nem tudom megmosni. No. On to umýva. No, konečne tie dvere som otvoril. Ja už si pekne sadnem. Dobre. Môžeš pekne. No, takže pôjdeme. Áno. Takže ideme na cestu konečne. To akože 8 minút, 9 minút nám trvalo. Počkaj. Nie, ešte nie. Ešte nechoď. Toto. Én már mennék. De az már nem jó. Jó, tam dáme veci. Nem kell rakni. Tudom, de oda... Hogy raktad oda? Én már szállok ki. A kerekeket rakjuk rá. No, dáme tam pre istotu i. No, o tom hovorím, treba to, lebo tu treba dať i fotky. To ne. Benzín. Benzín az már üres. Üres? Ja, tak dobre. Umyť auto, ne? Vysielačku? Az nem kell, az van autóba. Vysielačka? Az van autóba. To je v aute, dobre. Már... Čo také ešte? Még... Baterka? Már lámpát adjad ide. Te a képet vigyed. Képet is, no. Tam máš na zemi a zoberiem aj fotku. Jó.
Backpack. Toto je dobrá hra, no. No, mám tam fotky a kolesa more sú kde? Ja na tomto, no. No a ešte zoberiem. Už nič netreba. Tak, dám na to. Ideme, už nič netreba. Dobre. Takže ideme. No. Co robíme? Ja nič. Potom môžem aj ja jazdiť. Hogyha kifogy a benzinünk, akkor nem. No. No ideme na cestu konečne. Ty vole. Ty vole, kovú trávu. Konečne, no ja som veľmi hladný. Nem adtam neked abból egy hamburgerből sem. Nedal mi hamburger a možno to zdochnem. Keď to bude nejaká benzínkúta, tak dobre. Benzínkútban vannak yes. Vymeníme sa, jazdiť more nevieš. Mi történt? Álljunk már csak meg. Most menjünk. Miért ilyen rosszul? Chod na cestu, asi si na piesku, nie? Preto sme pomalí. Skús ísť na cestu normálne. Jó, Vieš de jazdiť? nem tudod elmenni, figyelj, mindig ott megáll. És mennyi, jó, dob On meg. nemá vodičák, vážne. Mi? Ty máš vodický preukaz. Na már, hogyha megállunk, akkor... No ale, no. Ne, Magyarul. húzd a fülhallgatót. No. Ne Magyarul, líci. No. Ott van egy ház, tam je dom. Dúfam, že vám nevadí, že to rozpráva. Keby náhodou nerozumiete, vám preložím kľudne. Tam je dom. No, Dom. tak sa ponáhľaj. Je. Potom ja dom. jazdím. Prečo? Lebo ja chcem. Ty nevíš. Ja viem jazdiť. Neď tam budeme. Tu ja nemyslím, čo to bude. No to. Nie, zastaň. Kam ideš? Már ani jazdiť nevieš. Mi? Mostok életemben először vezetni. Aj. Tak. Idem do domu. Už chcem jesť, papať. Nám padli všetky veci. Nem. Fényképit nincs. Nincs fotka. Ebbe vannak csúnya bácsik. Ne nyissad ki. Valahogy be kell hatolnunk oda. Van a csúnya bácsi, menjél el onnan. A csúnya bácsi, kerüljed el ide. Ne. Onnan bemehettünk. Nem. Ott. Jó. Toaletný papier na záchod. Najlepšia Hogy vec. jussunk be? Mám tu dom. Máme nejakú brokovnicu či niečo? Nie. Nézed meg a backpacked. Ne, Musíme ho vylákať toho potkania. Várj, te tereljed el a figyelmét. Ne, ne. Tereljed el a figyelmét, én behatolok. Én akarom, no. Én be akarok valahogy atolni, te tereljed el a figyelmét. Te tereljed el a Gyere ide. figyelmét. Ne, én már halok, Ne, ja zomrem. Musím ísť von. Fuj, ja som úplne, že hladný, ja zomrem. Én nem tudok. Rýchlo tam nejak behni, prosím. Nincs ott kaja. Ott van a kaja. Jaj, Odlákaj ho, pozor. Ja ho odlákam tu. kaja hol? Egy ütés van, menjél el onnan. Úgy szépen gyorsan megy. No, ale ja potrebujem papať a prečo tu je čuňa báči? Aha, on ma zabíja, aha. Jaj, menjél. Ott volt egy alma, csak azt ott túl nehéz megszerezni valahogy. Ne, itt van csúnya bácsi. Ott van egy alma. Ty to máš na krku. Ott van egy alma. Tudom, zobereš to, prosím, nie. Hogy? Jó, de itt van a csúnya bácsi. Čuňa báči, ale... Csúnya bácsi. Csocsó, ne szívjál csúnya Treba bácsi. rozbiť to okno, ale... De én barát vagyok vele. Mit akar a csúnya bátyját tolni? Odlákal som jeho pozornosť, Mác. Pont ott van alma. Jó, lehet, hogy hoztam neked pálinkát, de azt nem lehet el. Jaj. Tunabáti.
Elviszed, vagy mi a faszodra? Nem tudom. Paprika. Hoď a kezedbe. No ako rukou to pretiahol. Ott van a... Konečne. Ott van a Veľmi paprika. ďakujem. Paprika, to nie je jablko typ. Oveľa lepšie. Radiátor zoberieme. Menjünk el innen. Počkej, zoberme. De menjünk el innen, ez rossz hely, menjünk el Počkej, innen. musíme zobrať Én már megyek is. Počkaj, odlákaj jeho pozornosť, ja potrebujem... Ne. Zoberme ešte bombu. Nie. Bombu, Nie. dobrý. Azt nem lehet használni. Ja, tak na nič to je, no. Ne. Ária. No, tak jo, otvorím. Sadnem pekne do auta. Už je polnoc asi, no. Pre vás urobím všetko. Prečo to tak blbo tá kamera? Dobre. Jo, ideme. Dúfam, že sa vám zatiaľ... Mari. Dúfam, že sa vám zatiaľ páči video. Nie. Dobre, že nie sme hore, ale dole a rodičia sú hore. My dole spíme, no. Počkaj. Okay. No, idem po Aké peknej... No, oj. Ideme po... Aké dom bude? Ideme po peknej nočnej cestičke. A Keď vidíš dom, hovor to. No práve, že... Tam vidím niečo. Tam je taká malá chatka. Doľava. To je olyan kő. Ja to je taká kameň, no tak nič. Vystriedame sa. Tam je niečo. Vzadu. Počkej, choď von. Ja to urobím za teba. Nie. Tam nejde ísť. Počkaj. Tam je niečo. Ne, počkaj, padli dvere. Čo ti? Počkaj, zostaň, padli dvere zozadu. Nevadí. Akože nevadí, auto musí byť pekne. Teraz vystup, ja riadím. Už ideme. A prosím, ja chcem riadiť. Nie. Idem dozadu. Dobre. Nevadí to. Fiat, hogy egyszer a kormányon. Fiat, hogy egyszer. Môžeš. Ott van. Ale vole. Nevidno môj tvár. Várjál, nem To indulunk. potom kuknem. Várjál. Nem indulunk. Mennyi benzinünk van? Koľko mám benzínu, no? Ináč. Ja si sadnem do... Még van sok liter, akkor lehet, hogy nem húztam a Ne, kényét. gyorsan. Ne, ale Lici, prosím, môžem ja jazdiť. Egy picit. Na chvíľku. Várunk egy házat, már menjék ki. Már túl. Jó, kösz, hogy leszetted a ajtót. Várjál, megyek be. Becsukom a ajtót. De mi? Be van. Mehetsz. Dobre. Be van. Zsív. De van elég benzinünk. És nem megyünk. Vieš o tom, že teraz brzdíš. Nemáš vodičák. Vystup. Prosím. Tényleg, hogyha nincs tudod, vízünk, akkor az nagy baj lehet. Víz, no. No poď už von, ináč som veľmi hladný, takže. De megnézem, hogy van-e ott víz. Jaj. Ne, ugye nem eszed ki a... Ott van. Čo? Ott is. Itt minden van ebbe az autóba. Akkor mi nem Ako čo je problém? No? Várjál már, lepróbálom. Musím ísť dozadu. Már lepróbálom. Treba to stlačiť dole. De leeszett a motor. Az a baj. Aj. Lehet, hogy leeszett. Je tam motor? Igen. Ott van a... Csak leeszett. Lehet, hogy az a baja. Csak Tap to place. ajánlom. Dobre. Próbáld meg. Viděla jsi, jak otázka minda. Várjál már. No nic nevidím. On tam stojí, možno vypadol benzín. Tak bol tam vypadnutý. Nie, že vypadol, ale odsekol sa. Ne. Ja už som vážne hladný a ty mi robíš ešte nervy. A ja som More. hladný. Ja nedojím. More. Ott van valamilyen házféleség, megnézem, jó? Tady Dobre. próbáld elindítani a autót. A keby náhodou nájdeš jesť, tak mi donies. Aj sebe, aj mne. Ez mi? Ez mi akar lenni? No, Na, mutatj. on išiel pre jedlo. Nem Ja. Ne, ez is pont, ez Robloxba kerül a nagyadba. Takže čo som chcel? Be kell indítani, és nem működik. No nejde to vôbec.
Čo to nejde, to nechápem. Budeme mamrať. To vážne. Ja som ti povedal, že je rečenie vodič. Toto nie je Van egy normálne. rámpánk. Ja viem. Az a vitúna. Áno, ale my nemáme auto. Várjál már. Nem megyünk autó nélkül, vagy valami. To nie je dobrý nápad, nemyslím. A benzínu máme, dúfam, ne? Áno, máme. Okay. Veľmi. Nie veľmi veľa, už máme len 7. Mali sme predtým 60 litrov, teraz máme len 7 litrov. Jó, az kibírja. Hogyha nem, azt ott elértünk. A ja už som hladný ako hovado. Nem indul autó. Az, to! Nejde Figyelj, nyomogatom, és nem. Yes. Jó. Kiesett. Ott ki van minden csavarva. 6. Všetko je úplne... Čo ti jebe? No. És kiszedtem a motoron. Počkaj, chcem to dať sem. Hej, miért vannak itt ezek a motok ilyenek? Motor išiel. Úgy csak kivisszük a játékot, ott lesz Počkaj, aj do motora si dával benzín? Dával. Áno. Mi dávásom. Ja. Most megpróbálom. Dobre, ale ja vozím. Nemáš vodičak. Miért megy a autó? Nem tud. Prestaň. To. Nem tudok megállni. Tud spustiť Már to. ugorjál fel. Nem tudok. Gáz. Jó, megyek én. Mare, použij gáz. Behúzom a kézi. Stále ideš. Počkaj, motor ti musím odseknúť. Pomoc. To, grab. Dobre. Ne, kiesett a víz. De mi az? Ne zapokojkám. Nie. Nie. Prečo to robíš? Ja neverím. Ale chod dozadu aspoň. Így magam meghalt. Čo sa stalo? Úplne, že... Ale on vážne nič neňomká. Pomoc. On vážne nič neňomká. On sám ide. Ja sa Már meg is nem. Úplne, že sám ide. A ja už za chvíľku zdochnem. A Én tento egyedül debil, ja neviem. Én egyedül akarok hazamenni. Počkaj, ty buzňa. De nem úgy megy. A motor is. Ale keby to aspoň stálo, ale ide to rýchlejšie a rýchlejšie. A ten motor úplne na cimpr-campr. To musím dať preč. A ten motor tu úplne cestuje si do Medera. More. Vole. De mindig megyek. Ale nech to auto kurva zastaví. Už to nie je sranda. Prepáč, že som musel povedať, ale more, toto vie tam ísť. Je. Kam to mám dať? A nech to už zastaví. Aha, som padol aj do tohoto už. Így jó. Ja to dám na strechu. Oszom meghalunk. No a neviem ani, kde je benzín. Ne. Že ja tu umriem a on sa tam chilluje, že? More, ale vážne, pozrite, on nič neňomká. Neňomká nič a ide úplne sám, že dobre vidíte. No tak, no teraz. Úplne, že sám je, nič neňomká. A volám tu úplne. Már 1000 kilométernél vagyok, és elvisz engem a tornádó. Elvisz engem a tornádó, segítség. No ja zase za chvíľku asi umrem, no. A ja budem omreć. Oh. Figyelj, hogy mi van előttem. A ja budem omreć. On má tornádo. Dika, on už je odo mňa kilometr asi. More, tu mám behať ako postížený. A preto zdochýňam. More, nevieš zabáčať. Mi elcíde. To je debil, ale vážne. Áno. No už mám 1000 metrov És za vele megyek a sebou. tornádóba. Neverím. Ja velém belemegyek a tornádóba. Toto čo je? To čo je s tou hrou?
More, už 25 minút natáčame, ale nie, že to, ale to tornádo, more. Ja sa pokakám, úplne sám jazdí. More, ja tu umieram od hladu, už za chvíľku zdochnem. More, on sa chilluje v aute. Onže, ja som babika, čo má pipíka, more. No. On nie, že pomôže, on sedí v aute a ide ako postihnutý. Ne, behajtom most a tornádóba. More, to tam, ako treba strčiť? De megyünk már tornádóhoz, nyugodom. Nyugodom, elvisz minket a tornádó. Nézzél előre. Amerre megy a autó, nézzél oda. Nézzél. Oh. Gyorsan. Hogy én gecsídezek. Nem? Ne. Én szívezek, mindig beszélek. Nie, zastav to, ty buzi. Ott a tornádó. Zastav to! Nem Zastav to! Jak to nejde? Brr. Čo? El is ment a tornádó. No konečne, počkaj, musím tam sadnúť. Ale čo robíš? To už ty robíš, to už ťa vidím. Mi? Ilyen nyomka. Már halok meg. Én halok meg. Én is már. Nem. Én halok meg. Ja, én is. Figyeld. Ja zomrem. Ti budesz. Már nézzél autóba. Nézzél autóba. Én is színtezek. Nézzél autóba. De nézzél rám. No? Nézzél rám. És most nézzél rám. Látod? A ja už umieram, no. És most te tudod vezetni autót végre megállt. Konečne zdochol. Ideme. Serem na teba, ja potrebujem pišt. Jesť. Koľko máš? No. A to by mi zostali 4. Ale nie. No, rozluč sa, Leoško. Ahoj, Dovidenia. No. To je spekot. Zomrel som. A To je koniec videa. Zajtra... Joj, počkajte. No, zajtra natočíme určite možno video. Možno. Nie určite, prepáčte, možno. Takže keď budeme mať čas, dajte like, odber, nahoďte to tam aj zvonček, aby vám neuteklo žiadne nové video. A odteraz sa lúčim. Čau.